teraz sa prihlásilo 150 Slovákov tu v Šoškute. Myslíme tak, že to je veľmi dobré a je veľmi dobrý pocit, že ľudia sú takí aktívni. V roku 2011 sme založili spolok Šoškutčanov za účelom starostlivosti a obnovy trošku toho menšinového slovenského života v dedine. Samospráva už existovala pri tom, ale spolok ako taký sme nemali. Účelom založenia spolku bolo aj to, aby sme sa mohli uchádzať o rôzne granty. Vďaka tejto podpore sa nám podarilo obnoviť 2 kríže. Jeden sa nachádza pri kostole a druhý sa nachádza na začiatku dediny. Sa snažíme ešte o to, aby sa nám podarilo obnoviť pamätník našich predkov. Na tom pamätníku sa nachádzajú mená prvých usadlíkov. Régen voltak szlovák misék Soskuton, és régóta terveztük, hogy szeretnénk ezt a szokást feleleveníteni. Ahhoz, hogy egy megfelelő helye legyen a szlovák miséknek, fontos, hogy a templom is egyre jobb állapotban legyen. 2020. augusztus 1-től szolgálok itt, jól érzem magam. Ha rajtam múlna, én 20 évig biztosan itt szeretnék szolgálni. Az a feladata a papnak, hogy szeresse a híveket. Így itt a szlovák nemzetiségű embereket is. Nekem, mint sváb gyereknek, mert sváb gyökereim vannak, öröm találkozni mindig ilyen más nemzetiségekkel, az ő gondolkodásukat megérteni, meghallgatni. A szlovákok szeretik a papjukat, nagyon is segítőkészek. My veľmi úzko spolupracujeme a veľmi úspešne s miestnou slovenskou samosprávou. Vďaka našej spolupráce a podpory vlády sa nám podarilo obnoviť kostol, ktorý je pre nás veľmi dôležitý. V prvej etape len zvonka. Naše akcie väčšinou robíme tu v záhrade kostola alebo priamo v kostole. A felújításra állami forrásból a szlovák önkormányzat 140 millió forintot kapott. Az volt a feladatunk, hogy ezt a beruházást végig kísérjük. Legyenek szlovákok vagy magyarok, ez mindenkinek egyformán jó, egyformán hasznos, és hogyha nekünk arra van lehetőségünk, hogy valamilyen támogatást erre szerezzünk, akkor nekünk ez kötelességünk megcsinálni. Čo sa tej podpory týka, sa nám podarilo zrealizovať okrem obnovy fasády ešte aj izoláciu. Vyriešili sme najväčšie problémy, čo sa týka statiky a izolácie kostola. Teším sa tomu, že slávnostne sa nám podarilo odovzdať túto prvú etapu v prítomnosti pána štátneho tajomníka Mikloša Šoltésa a taktiež pána biskupa nášho Antola Špániho. Budeme sa snažiť získať ešte granty na obnovu vnútra kostola, interiéru, elektrickej siete a vnútornej celej vybavenosti. Amit itt láthatunk, vagy akik eljönnek és megcsodálják, hogy tulajdonképpen milyen munkák is történtek itt meg. A Jóisten kegyelméből ez sikerült, nem csak szavak elismerése érkezik, hanem Isten áldása is. Megértem a templomon, hogyha Ne csak az élettelen kövek újuljanak meg, hanem ténylegesen legyen utánpótlás, az élő kövek is vegyenek részt ebben a felújított templomban, a szentmiséken és a különböző liturgikus alkalmakon. Hála van bennem az Istenben, és talán itt is kaphatunk egy választ arra, amire mondtam azt, hogy én 20 év múlva is itt szeretnék lenni.